Úgyhogy úgy csináljuk, hogy először a láb vastagságát. Vannak bizonyos méretek, ezt akartam nektek mondani, hogy vannak bizonyos méretek, amelyek általánosan elfogadottak mindenhol a világban, azokon a helyeken, ahol ezt a hegedűkészítés meg javítás nevű történetet igen komolyan veszik. És ezek a méretek is mindig annak a függvényében vannak, hogy milyen minőségű a láb, mennyire hagyjuk vastagra, mennyire vékonyra, de ezeket a méreteket, hogyha lemásoljátok, mármint a tanítványokkal lemásolják maguknak, ez egy nagyon-nagyon jó méretezés. Van egy ilyen eszköz, ami szintén ilyen házi készítésű történet, amivel be lehet tenni szépen a lábat, és így be lehet szorítani. És akkor a láb teljesen stabilan áll, és úgy gyalulod, ahogy akarod. Itt van az írás, tehát ez általában itt látszik, hogy itt vannak ezek a hosszabbak, tehát ez lesz a lábnak az eleje, és ez lesz a háta, a láb. Hátát úgy gyaluljuk meg, hogy szinte idáig teljesen síkba, és itt hagyunk neki egy picike dőlést, hogy dőljön előre, tehát hogy ez se legyen teljesen sík. Ezt amúgy nagyon nehéz lenne ez az eszköz nélkül gyalulni, mert hogy nem tudod megfogni sehogy. És mindig mérjük, ennek a vastagsága az 45 kell, hogy legyen. Most a talpokat belőjük. A papíron azt írja, hogy 11,5-nek kell lenni a talpok hosszúságának. Nos, a következő mozdulat az, hogy ne tévedjünk nagyot, ezért megjelöljük, melyik oldal fog előre nézni. Ha ez kész van, ez a két mechanikus mozdulat, utána következik az, hogy meghatározzuk a láb helyét. Be is jelöljük. Van egy ilyen kis lábtartónk. Nem tépi fel a lakot, egyáltalában nem csinál vele semmit. Hát semmi gond nincsen, semmi gondot nem okoz. Na, ráillesszük a talpat. A talpillesztés először szemre történik. No, mikor eljutottunk ehhez a ponthoz, akkor jön a mindenre írő ceruza. Olyan eszköz, ami nem bántja a lakkot, és egy kis lenolajjal gyönyörű, vagyis parafinolajjal gyönyörűen le lehet szedni a lakról. Ez egy olyan ceruza, amit az üvegművesek használnak, és ezzel lehet tökéletesen fölilleszteni a lábat. Ez a ceruza, ez nekem nagyon működött. Hát ez a kérdés, vagy ez a válasz arra, hogy mindenkinek megvan a saját stílusa, mindig egy picikét kell csak elmozdítani a lábat, tehát egy egészen picikét kell elmozgatni. És, hogy ne hibázzunk nagyot, egy kicsikét fölé megyünk ezeknek a méreteknek. Egy picikét fölé. Megnézzük ez az ívsablon. De az ívsablonnak a két oldalán itt van bekarcolva a húrmagasság. Ami azt jelenti, hogy amikor rátesszük majd a húrokat, akkor ezzel meg lehet mérni, hogy megfelelő a húrmagasság pontosan. Én ilyenkor föl szoktam tenni a húrokat. És akkor megmérem, hogy tényleg olyan-e a magassága, ahogyan azt én szeretném. És van egy kis eszköz, ami
amivel bejelölöm a húroknak a helyét. Ezzel a hosszúval a két szélsőt szoktam belőni, és a rövid pedig a kettő között. És akkor itt meglátom szépen, hogy egyenlő távolságra legyen a szélétől a két húr. És kész, és kész. És akkor betesszük a lábat, és aztán szépen kivesszük, és indítjuk tovább a történetet a mi kis utcánkból. Azt csináltattad, Laci, vagy úgy? Nem, ezt én csináltam. Ezt is a Metaloglobusban lehet ilyen tépprofilokat venni. Van egy ilyen pici reszelő, egy ilyen gömbölyű reszelő, és ezzel a lábtalpakat csak itt a belső részén egy kicsikét bereszelem. Tehát, és úgy tartom a reszelőt, hogy egy kicsit párhuzamos legyen magával a talpal. Tehát így. Így a másik oldalon. És mikor ez megvan, akkor következik a belülről kifelé elkezdjük. Először csinálok neki egy kis helyet, elkezdem vékonyítani, és utána belülről kifelé elkezdem faragni, így. De úgy, hogy elindítom befele, ott fordul a kés, és úgy jön ki teljesen. Ami a lábvágásnál lényeges, az lényeges minden másnál, hogy állandóan figyelünk a szálirányra. Hogy mikor, hogy vágunk rá a szálra. Tehát itt most hogy mennek a szálak, amikor itt a lábról beszélünk, így mennek a szálai, ugye? És ilyenkor én átvágom a szálat, átvágok és befordulok a sarkon. Tehát van egy olyan pillanat, amikor át kell vágnom a szálat, és arra figyelek. És mivel be van reszelve két oldalt, ezért csak a közepét kell kiszedni. Amikor már a vége felé járunk, olyankor jön az a kés, aminek ilyen egészen vékony hegye van. Tehát amivel teljesen be lehet lépni oda erre a részre. Látod? Látja mindenki? És átmegy a szembeszállón, és simán a szembeszállat is átvágja. Nem kérdez semmit, persze. Ugyanúgy tud dolgozni szembeszállal is. Meg kicsi, meg éles.
Ez nagyon lényeges ezt elkeskenyíteni. Ez a raj szerint is 3,7 mm-nek kell lennie a kettő között. Tehát ez a távolság. Azt mindig úgy kell kezdeni, hogy középen kezded el. Tehát középen kezded, és lassan haladsz a szélei felé. Mirosztánok azok már. Itt mindig reszelővel csináljuk meg. Azzal, hogy körülbelül amikor idáig elérkeztünk, eddig a fázisig, akkor megcsináljuk ezt a másik oldalt is. És mielőtt a tisztázást elkezdenénk, elkezdjük ezt fönt, és megint az a lényeg, hogy megyünk a szálakkal. Tehát két irányba megyünk, alulról fölfelé, és felülről lefelé. Ha így tartjuk a lábat, akkor fölülről lefelé megyünk, és vágunk ide bele, és ezt is kitágítjuk egy kicsit, ezt a részt. Ezt különbözőképpen szokták csinálni. Van, aki így csinálja, hogy kunkorodjon föl, van, aki úgy csinálja, hogy ez lefelé megy. Tulajdonképpen esztétika kérdés, tehát olyat csinálsz, amilyet szeretnél. Azzal, hogy a lényeg az, hogy kiszedsz innen, hogy kikönnyüljön. Tehát innen is ki tudsz szedni. És aztán megfordítod így, és akkor tudsz így igazán bemenni ide. Ez a rész, ez nagyon stabil, úgyhogy itt nyugodtan mehetünk befele, de ezt a részt, ezt soha nem itt hozzuk be a legtöbbet, hanem mindig erre az irányba megyünk. Tehát a szárnyak irányába, mert itt nyugodtan tudunk könnyíteni, itt nincs olyan nagy igénybevétel, mint itt például. Tehát mindig itt, és mindig ebbe az irányba. Tehát az a szép cizellálás, ami ebbe az irányba halad. Tehát elindulunk így, és most kapunk egy kis síkot, látjátok? Egy ilyen csúnya sík lett, van, aki ezt így hagyja. De azt majd össze fogjuk hozni, ezt az ívet. És akkor megfordítjuk szépen, és összehozzuk ezt a két ívet. És ha megnézed, akkor kezd kialakulni. Látod, ez a történet. Nagyon fontos, hogy akár amikor cizelláltak, akkor mindig mind a két oldalt nézzétek meg, mert sokszor van az, hogy a kezünkbe eldől a kés egy kicsikét, és az egyik oldalnak változik a formája, mint a másik. Ezzel a pici szárnyacskával mindenki mást kezd. Van, aki levágja teljesen, van, aki kiegyenesíti. Én szoktam úgy is csinálni, hogy így fölpördül az egész. Nagyon-nagyon sokféleképpen, ez is csak esztétika. Itt már annyit nem tudunk levenni belőle, hogy az valami ártalmas legyen. Úgyhogy inkább egy picikét, csak egy picit.
Nézzétek meg a kettő között a különbséget. Ugye? És na most jön a... Belülre akkor ide ezt nem szabad bántani? Egy nagyon kicsit, itt az elején mutattam, hogy ott kezdtem el az egészet, de ott csak ennyi, és utána lemegyek, inkább innen szedek ki, tehát inkább erre megyek, és így szedek ki jobban. Tehát ezen a részen szedek ki jobban, ezen a részen. Erre se nem szedek ki sokat fölfele. És most jön a poén, hogy ugyanilyenre kell megcsinálni a másikat. Irányba nagyítjuk csak. Tehát ebbe a szélső irányba megyünk szét. Tehát csak erre. Az olyan lábakat nagyon szépen lehet faragni, ami nem ilyen ritka szál. Mert ez nagyon ritkák a szálak. Látod, hogy mekkora különbség van a két szál között, mekkora hézag van. Azok a szálak jó, azok a lábak jók, ahol alig látod ezeket a szálakat. Először innen indítunk. És ott akkor kés nem is jár, hanem csak ilyen... Itt csak ez így van. Általában nem ilyen nagyon, a lábakon nem ilyen nagyon mélyre van vágva ez a történet, azért van itt a lombfűrész, hogy azzal mélyre vágjuk. Hogy szépen be tudjunk vele menni oda. Ez fűrész élező. Igen. És ez, amit most csinálok, ez már teljesen egyéni. Hogy hol vágunk bele még. Ez már mindenkinek a magáé. Én még olyat is szoktam csinálni, hogy így, ezeket a részeket lekerekítem például így, ilyen finoman. És a belső éleket is ott végig? Igen. Ilyenkor ez egy ilyen jó játék. Be akarnak jönni. Ez már a végső, amikor egy ilyen finom kis vésővel megvessük ezeket a történeteket. Konkorítod ezt az egészet. Az. Mint hogy Bence. És akkor ez egy nagyon szép kis történet. Igen. Az üvegre a rongyot, és így megfordítod az üveget, akkor azért az úgy menjen oda bele. És itt vannak a bőrök. Úgy antikontunk ezek a bőrök. Ezt hogy is hívják? Ez a halender. Persze.